diák is már című dal.
rajta. Te vagy köszöntő. Rajta. Gyere, szabad szárkabának, hordod ruhát, fűnek, fának. Azt mondják a színegék, itt a tavasz, nincsi kék. Kék iboly a hóvirág, csupa öröm a világ. Sűs fennap, fényes nap, kert alatt aludai meg fagynak. Mi az? Kérdezte Vérrigó. Szabad, felett a nap. Megjött? Kérdezte Vérrigó. Megáll, felett a nap. Szeret? Kérdezte Vérrigó. Szeretett volt a nap. Akkor hát szép lesz a világ. Még szebb és boldogabb. Egy, kettő, három, négy. Kis őrzike, hová négy? Elég, hogyha tudom én. Tavasz elég futok én. Egy, kettő, három, négy. Te kis muszi, hová négy? Serdőbe, serétbe. A szép tavasz elébe. Bújj, zöldek, zöldek, lecske, nyitva van az arany.
szépségünk a macska, olyan mesztelenül jár, hogy nem vettük észre. Jó volna, ha csendet akasztanánk a nyakába. Elfogyanánk, ha közeledik, és idejében elbírnánk. Úgy van a helyes, és ki fogja a csengőt a macska nyakába akasztani. Erre a feladatot senki sem vállalkozott az egerek közül. Volt egyszer egy kis malacka, göndörszőrű fettyes talka, pisze volt az orrocskája, kunkorgott a farkincája. Egyszer ez a kis malacka, göndörszőrű fettyes talka, a konyhában nomégiel, fellökött egy rocska vizet. A gazdasszony, hogy meglátta, a szénvonót meglóbálta, s nagyot ütött. Szerencsére csak a malac hűlt helyére, mert a kövér kis malacka, göndörszőrű fettyes talka úgy elgurult, meg sem állott, átgurult a világot. Gurulna tám most is, ha tegnap vissza nem ért volna, de visszaért Snomégia, megivott egy rocska vizet. Ott szuszog most bent az orban, zizegő szalma csomóban, hallgatja a szellő neszét, álmodik egy malac mesét. Gúlya, gúlya, gombahér, mikor jön már? Ha a tél fúcs, a tavasz idején. Gúlya, gúlya, hogy fúcsön, hol lesz? Hol lesz fészkát? Háztetőn. Gúlya, gúlya, hogy szúrát, hol leszel? Otthon ringanád? A gúlya, gúlya, hogy szúszál, meddig marad? Míg a nyár, míg a fényes napsugár. Ha jön az ősz, elmegyek, de tavaszra újra itt leszek. Vörös Sándor, nyári este. Árnyak csorogj a réten, nyárszom be a falu végen, zúgdom sűrű a japákon, békát.
lehet. Egyedem, jó volna sárga szemű, volna belőlemény. Egyedem, kivegyem, eljelső hason, éljünk ma urasan. Egyedem, ne legyen, ne legyen. Júli néni, Kati néni, lepetje, lepetje, üdögélnek a sarokban, jár a nyelvű, mint a roka, lepetje, lepetje, bárki ingyen rokolyája, lepetje, lepetje, nyugatvárnak közepébe, kitűzik a ház elébe,
is fogunk a tavaszt. A nyár nagyon telhetetlen volt, nem elégedett megkalászta a világgal, minden gyümölcsöt magának akart. Mit csinál? Miért veszed el? Adj vissza! Nem! Tavaszka és az ősz együtt mentek panaszra télanyagot, aki a maga szegény nyugalmával csitított semmiket. Soha se figyelek érte. Most még korokkal jár, de várjátok csak meg a végét. Így történt, hogy azon a nyáron minden gyümölcs egyszerre érett. Egy időben pirosodott a cseresznye, sárgult a körte, mosolygott a csengő baraszt, s kínálta édes fürtjét a szőlő. Sőt, még a dió is nagyon kopant, és a nyár kosarába fottyan. Itt vagyok, engem születeinek! Ezt már a többi gyümölcs sem hagyta annyiban, egy kövér körte belekocsogott. Még mit nem? A csontfíjasok igazán ráérnek, de én olyan élet vagyok, hogy már körülzomnak az aranyosok. Először engem kérdek a sebet. Ó, csak nem hagyom, hogy ez a szutyos költe megelőzzek, hiszen én vagyok a legpirosabb, és engem szeretnek a gyerekek. Engem is! Engem is! Haragos kéken harsogta a szilva, őt kell elsőnek leszedni. A csengő baraszt tüstént ráfelelt, ő az első. Akkor a Richard támadt, hogy a nyár befogta a fülét. Nem is akarta látni azt a hatalmas örökdínyét, aki éppen most gúlt bele a veszekedés kellős közepébe. Száj, száj, felhő, kamacsos, fújj le te szápor, aranyos.
hogy lett az ábor égi virágból, égen bizogott a virágból. Hey, tulipán, tulipán, teljes szekvűsz a karát, elegettem zsájával, szerelem nekem javar. Nyisd ki rózsám kapudat, hadd kerüljem már oda, rózsapának illatja, az én szívem biztatja. Búza, búza, kalász, vére szélhatonász, hagyjék megkegyem, amit se feledik, búza, búza, kalász. Színe még nem arany, mint a fű, csak olyan. Szerte búza mezők, zöld színben repeső, színe még nem arany. Amíg érik a mag, lassan, jó nap alatt, könnyű kis pipacsú szíma, rendjelogók, amíg érik a mag. Messze virítanak, lenge szírmaikat rázva vérpirosan, magterek magasan, messze virítanak. Zöld piros a táj, íme itt a nyár, őrhet nézik szép csoportot, hogy zöld is piros a táj. A zöld búzamezők észrevétlenek ők, de lehull a pipas, felragyognak a nagy érett búzamezők. Jel aranyszőrű kis barikám, megnyír a téged édesapám, díszen a sűrű gyakjú hajad, díszedet neki adtad. A rokkal cüm-cüm-cüm, megfölöl élet vonalunk, gyertek hát kössük meg, jó nagy anyunakat. Zsákkal a kutyájukra, a gyenge szájú tűnvaló, sárga szemű kosarulás. Vigyegnek is tudjunkra, majd a földönek tudjunkra. Spánynak fulla, nyítsoda, fehér lett a módita. Tolna nőtt a virágnak, mennyen indul virág. Kismadarak ablak alatt cigitelnek, bujkál mégis a nap, illik ez, illik ez, így cicseregnek a kismadarak. Húj csak elő, jöjj csak elő, mik a szankünk sok kicsi tünetről? Kismadarak friss sugarat követelnek a naptól az ablak alatt, Jancsika, Mancsika, Felsike, Delcsika, mindig szalad. Bizony igaz, ami igaz, dalunk így szól, forkoz, vidalogás, ébresztő, ébresztő, itt a tavasz! Hogy mit láttam, elmondhatom, de jobb lesz, ha lerajzolom. Megláthatod te is velem, csak nézd a jobb kezem. Ez itt a ház, ez itt a tó, ez itt az út felé futó. Ez itt a kád, ez itt levél, ez itt a nap, ez itt a dél. Ez borjú, itt lógó fű, hasát veri a nyári fű. Ez itt virág ezer-ezer, ez a sötét gyalogszedel. Ez itt a szél, a repülés, az álmodás, az ébredés. Ez itt gyümölcs, ez itt madár, ez itt az ég, ez itt a nyár. Majd télen előveszem, ha hull a hó, nézegetem. Nézegetem, ha hull a hó, ez volt a ház, ez volt a tó. Rohányi József, jó iskola. Erdül szélen nagyon jók a plancsák, iskolába gyűlnek mind a nyulacskák. Tanítószor minden az a nyúl, kinek füle, a leghosszabbnak az a nyúl. Kezdi az oktatást egy fejtjáposztával, hallgatják is tágott szájban. Az egymást tapasztó táposztó levelet hétezte káposzta, letépet levelező belül tapasztal betétet, mely a komasztó táposzta törzsre, úgy hívják, hogy torzsa. Ha most a torzsára sorjába visszatapasztjuk a letépett táposztó káposzta leveleket a tapasztal rendben, akkor szakaszunk helyesen fejesen szerkesztett káposztát képeztünk. Ez a legszebb, megértettük? Kérde Szalmi tanár. Bólogattam a nebulók, kis mindegyik utaván. Akkor rögtön feleltetek, a kultasok tapsikült, üleltettek, de hogy értik, és ez most mindjárt kisült. Nos, felejtett, Gyuszi, Gyuszi, állj két lábra, vágod hát, mi történik, ha üzekre bontasz egy tej káposztát? Jól lakok. Felejtett, mit vett a képzettel a kis káposztokat, ha elugatta, mi a tanár elugatta. Tiszta rétre két magát, a szárnya arany és sugár, amelyre megy, látni száz színét, amelyre jár. S a belvágó arany zenét, mit is árnyát mondja, hogy aranyért arany.
nyár! Mert jön a nyár! Nagy hajókkal jöttünk át a közös vízű tengeren, azt hittük, hogy itt a leves magától is megterem. Olá, olá, éjjá, olá, olá, éjjá, olá, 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 éjjá. Akkor lesz csak jó világ, ha lezárják az iskolát, és az utcán sűk diszmocska rizálja a popsiját. Olá, olá, éjjá, olá, olá, éjjá, olá, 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 éjjá. Szűn időben az a jó, hogy nem hallasz itt csengő szó, aludhatunk minden nap. Hola, hola, éjjá, hola, hola, éjjá, hola, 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 éjjá. Paradicsom, neves, sült, kusz, krumpli pürével és legvárjus palacsintát.
is sok munkám volt, a gyerekek pedig egyáltalán nem segítettek. Hogy? Majd megmondom, ha visszajönnek a fürdőszobából, te csak annyit kérdezz, mi jóság anyu? Mi újság van? A gyerekek pillangók lesznek az iskolai ünnepségen. Jaj, úr! Mivel pillangók nem mehettek el a boltba kenyérért, nem segítettek telegetni, takarítani, és a széldobált játékokat sem rakhatták a helyükre. Értem. És most persze paradicsomlevest és palacsintát sem lehetnek, hiszen ők lepkérik. Persze, élvezzék csak az ételt illetek, az elég az. Anyuci, én elrakhatom a szétdobált játékokat igazán. Én pedig összezeltetem a ruhákat, mivel megfáradtam. No hát, ti nem vagytok lepkék? Most már nem, anya. Nem ám, csak játék volt. Most már Gabi, Kinga, Evelyn vagyok újra. Mit szólt hozzá, apu? Hát, ha csak játék volt. Képzeld, Eszter, tudok verset írni. Igazán? Aha, képzeld, megyek tegnap este az utcán, sehol senki, látom, ott egy oszlop. És olyan, érted, olyan ikletem támad, fogtam magam és írtam egy verset. Az utcán, hogy a tömeg eloszlott, egyedül maradt egy oszlop. Elmentem lassan mellette, s majd a fejemet vertem be. Jó, mi? Csodás! Hát ez az, és hirtelen megértettem, hogy mindenről tudnék versenyezni. Betty, akarod, hogy írjak neked egy verset az ablakról? Igen, akarom. Mindjárt. Várjak. Készen van. Figyelj! A falon vágtak egy ablakot, mint át az udvart láthatod. Ez igen, és most erről a tollról is tűnt? Hát persze, csak hagyd koncentrálni. Készen van, ezt figyeld meg. Sok sem állhat meg a jogból, ez egy magától író folyosból. Na hát, és most mit fogok csinálni? Hogy mit? Költő leszek. Azt hiszed, hogy az csak úgy megy? Hát persze, csak le kell ülni, és minden rímek bejut az eszembe. Ezeket a verseket beküldöm az újságnak. Persze, külbe, kíváncsi vagyok. Pár nap múlva. Szia! Az újságtól jött levél, nem tetszenek a verseink. Azt mondják, még gyakorolnom kell. Lehet. Olvastam valahol, hogy az igazi költők írnak, átúznak, megint írnak, átúznak. Neked is így kéne. Még mit nem? És az iklet mire való? Mert például megyek tegnap este az utcán, és egy dallam jutott az eszembe. Hallgass csak meg! Jó, mi? Minek üljek a buta verseken, mikor érzem, hogy zeneszerző leszek? A kaótfájosok a madarak párt napjára verseket, dalokat adnak elő. Ki a szabadba? Látni a tavasz! Csodás színpadát az operában. Ki gyönyörködik? Majd hallhatod ki, kedves operát, a természet csodás színpadát, primadonna kis ülemre. Ki merne énekesnő köztetek merét versenyre kelni ő vele? Meg annyi páholy, tizenik fokolt, benne ülnek így vigolyát, miként figyelmes hölgyek, hallgatván a primadonna csatszolódalát. Kedő, maroszégi kerekedő, madár lakik abban, madár lakik tizenkettő. Mégis földön, nem fájok, ha az erdőt utatnak,
Viharnőttél tovább, de nem tudhat meg a részek, utában lehetnének. Madarai kémoságra, változatnál bűtisásra. Milyen erdő a hogy még árcsodás sem szólsz. Értünk maradókba, földjük minden gerfolyra. Összeelbúszult téve farga, ki kellett, hogy újra sarja. Lombján fehéren lűg a világ, alatt a csendes, puha a világ. Felette méhek domnak, a kaspa mézet róla szednek, virágban néha megpihennek, s ha jó vagy, mesét mondanak. Ágám, sok csúnya hosszú tövis, elhúgva fészek, néha őt is. S a fészekben dolos madár, hozzá nem mert kertet járja, fiai törgetőt táplálja, s nélkül egy akárból kézmű kocsi szerszám, ajtó küsövény a délre kisztán, minden jó a járon. Sájhátokból őz ümmög éjjel, a nyár melegét hinti széjjel, a szemedre száraz álom. Tavasszony a levegőt, vidul a rét, ligát mezőt. Fecskes olyan kék ég alatt, gyorsan, miként a gondolat. Bejárja az erős határt, ne bántsd a kis pecske madár. Egy villanás lecsap nekünk, szárnyával a vízzel. Podros habon, játékot fűz, bólinkat rá, a parti fűz. Megküldeti szépen magát, ne bántsd a kis pecske madár. Hajna hasad, ő már dalos, csicsereg a terzalos. Fölkelti az álmosokat, mi tartozok olyan sokat. Kezdi a kellő sugár, ne bántsd a kis pecske madár. Szép az, mikor leckét tanít, tanítja rá kisfiait. Repülj idébb, repülj odább, nézd, éneket a lombosár. Jár kicsiként kapsz egy fogát, ne bántsd a kis pecske madár. Fenn a fenyők a hegyén, mindig a legtetején, fütyül a fekete hívó, fütyül, hogy ilyen jó. Szinte az alkonyi égen, fekete pont a vásony végben, mintha egy kocka fekete feje hirtelen enekelni kezdeni. Vagy mintha a tavasz keze írna, verset az égi kapírna. Tintája az örök a remény, örökre ragatolva hegyén. És már nem is bírja tovább újongó gondolatát, víg szíve gondolatát, azt, hogy oly szép a világ. Lecsöppen egy csöpp örömébe, s most is ott ül a fenyők a hegyében, mindig a legtetejében, csepp öröm a világ ligetében, s hadd könnyű lesz a kihalja, mert szállnak a szívek a dalra. 10-20 millió dalol csak fekete hívban. Szállál ki a várunk, és az minden álmunk, te is énekelsz velünk. Szélben jár a dallam, és minden kis dalban együtt énekelünk. Szállál ki a várunk, és az minden álmunk, te is énekelsz velünk. Szélben jár a dallam, és minden kis dalban együtt énekelünk. Figyeljenek, mert most megmutatják. Megviccelem az asszony, nem mondjátok el neki? Nem. Biztos? Hát hallod-e, mi történt a sógorom?
Igen, Pita, mit vélek? De ne mondja ezt senkinek! Nem szólok én egy szót sem. Most meséli Anna nénike, hogy a sóból megtojott három tojást. S úgy kárítsál a tárgyban, mintha kopló volna. Ó, menjen el, hát az úgy sem lehet igaz. Az az, így száradjon el a nyelvem, ha nem most mesélték. Jaj, csak átmegyek, elkérem keresztanyától a keverődésen. Menjen csak, édesanyám. Persze nem kellett a keverődése, csak is azért mentem, hogy elmondhassa a Toma asszonyának is. Ugyan, mintha minden. Hát a sógorral mi történt az éjjel? Miféle te? Hát nem hallotta, megtojott. Menjen te, hát az igaz volna. Igaz, bizony négyet. S a szalmazságból mind kitépte a szalmát, csinálja a fészket. Senki sem engedt közel magához ünnepelni. Hát ez nem lehet igaz. De bizonyám. No hát este felé már mindenki tudta a faluban, hogy mi esett a sógóra. Még a bíró is. Meg is parancsolta a kisbírónak, hogy dobolja ki a következő faluban. Itt és itt Jóska megtudott 99-et, és ki is költötte ki 99-et. 90 darab csirke lett, de 9 tojás záporat. És most úgy rúg a kutló ember a ganyén, hogy nem lehet közel menni a csirkékhez. Este felé gondolja magában az ember, aki megtréfálta a feleségét, hogy ő vize elmegyen a kocsmába felhőpinteni egy kis borocskát. De ott is mindenki csak róla beszélt. A Jóska komárban mi történt? Azt beszélik szegényről, hogy a csirkékre vigyázz. Azt beszélik a faluban, hogy 99-et tort, és ki is költötte, mint a 99-et. Ugye ez ma mi faluban előkodott, igaz, hogy nem játszik. Kocsmáros, mi arra hirá? Ide, Deci Pálinka. Jó, hogy jön. Hallja csak, mit beszél nekik magáról. Hát te itt. Itt? Miért? Nem a csirkékkel. Én? Miféle csirkékkel? Hát akiket mi költöttél? Én? Hogy költöttem volna ki? Hát azt beszélik, hogy tolták 99-et, és ki is költöttek. Na látjátok? Reggel csak egyet dugtam a tunyha alá, hogy próbálat tegyem a feleségémmel. Tanul rá a közönség is, ugye? Igen! Testére 99-et belőle. Ráadásul még ki is költöttem. Na látjátok? Ilyen a plecska. De nem csak az én feleségem ilyen fecskás. Az én feleségem csak egyről szólott. És míg végigett a falun, 99 lett belőle. Én most hazamegyek, és jól megvárom a feleségemet. Ti is menjetek haza, és jól verjétek meg a feleségeteket, hogy többet a kicsőből nagyot ne csináljanak. Hogy megverte-e vagy sem, azt én már nem tudom, mert én úgy láttam, mint ti.